Na sziasztok srácok! Vlogolni fogunk, igen, eddig csak gamer videók voltak, de lesz vlog is, mint például lesz. Megyünk az úton. Igen, most egy kicsit sétálni fogunk a faluba. Csak hát egyedül nem fog sétálni, kihívom a barátomat. És most várunk, hogy kijöjjön. Csá! Ide jött az ember, ez vissza is. Tudom, nem hívtalak fel vele, de fel kell venni egy cipőt, aztán jönnöd kéne vlogolni. Köszönöm szépen a nézőknek. Jó. Na, gyere szépen, hozz a telefonod, azt megyünk sétálni. Nem. Akkor most jössz, hogy nem jössz? Oké, akkor megyünk máshova. Hát igen, oda nem mehetett el, mert egyedül voltam az öcsével, szóval megyünk tovább. Olyan faszal, hogy senki se jöhet. Remélem, hogy elmegyünk a másik emberhez, akkor az úgy jó lesz. Mert egy kicsit most szarva vagyok, hogy így a Dani nem jöhet. Amúgy ilyen a kis falunk. Valószínűleg ez ki lesz vágva. Hát, annyira kiérek ebből az utcából. Aztán megyünk akár a következő célpontunkig. A kis boltunk. Igaz, most érkezett meg a szállítmány, szóval most kicsit rumli van. És itt van az főút. Most pedig elmegyünk a Hunnorhoz. Talán itt már nem engedik, hogy jöjjön vlogolni, mert a Daninak ugye nem volt ott a napja az anyukája, és az öcsére kell vigyáznia. Na de most szerintem csak annyit fogtok látni, hogy ott vagyok már Hunnornál, vagy még lehet bevágok egyéb jelenteket. Mindig azt tudom, hogy Jézusom, mennyi varjú van ebbe a faluba. Már mindjárt beérek az utcába. Az a baj, hogy 11%-on vagyok, szóval szerintem a videó többi része, hogyha a barátom megengedi, akkor az ő telója lesz. Mi ha nem, akkor szarba leszünk, mert nincs olyan sok. Hát a hó az már kezd olvadni, ami itt az óvoda. Az is hát ezt is szokott meg vlogolni, mert
Ha elkezdek úgy vlogolni, hogy hó van, akkor az veszélyesebb lett volna. Erre van az iskola, de szerintem erre még el is fogom menni. Mert hát na, sétálni kell. Aztán elfordulunk mindjárt, csak közben jön a kocsi. Menjünk. Csak 4%-on vagyok, és hát ahonnan nincs itthon. Szóval nem tudom, mi lesz itt. Szerintem újra fogok merülni, mint annak a rendje. De igazából ez egy ennyi, szerint még haza is kéne érjek. Nem tudom. Olyan fasza lesz így. Vagy van egy ötletem, várjatok egy kicsit. Úgy itt van a rádiótorony, víztorony, meg focipálya. Elég szép. Tudjuk, hova akarom menni, hogy ez a kis sárga. Az ott a falu az utca. És hát amelyik én járok, szerintem a videóra nyomj egy feliratkozás, lájkot, és küld tovább, mert annyit sétálok ebbe a videóba. Szerintem már fél felül körbejártam. De majd ott nem addig csömi. Közben éppen ez egy barátom, és hívott apukám, hogy menjek haza. Szóval ez a vlog már egy kicsit szar lett, de Istenem. Jó van, mindjárt hazamegyek. És már több mint egy órája sétálok, mert így elmondom az utamat addig. Elmentem otthonról, a Dani ugye szembe szomszédom. Megkérdeztem, hogy jön vlogolni. Nincs otthona. Szülejéhez, önnek vigyázni a testvérejére. Oké, elsétáltam 3 utcára arrébb. Ugyanaz nem volt otthon. Akkor elmentem a falu legvégébe megkérdezni Ericsit, ő sincs itthon. És amire odaérek egy olyan barátomhoz, aki otthon van, apa hív, hogy hát ő haza kéne jönni. Szerintem mérges, nem tudom, de majd kiderül. Szóval ez a mai vlog elég szarul sikerült. Már az utcánkban vagyunk, nem az utcában vagyok, már nem sokára hazaérek. Már tényleg remélem, hogy nem sokára érek haza, mert hát a lábaimnak már annyi, mert amennyit sétáltam. Hát hiába volt egy epic faji ez a vlog, de azért kicsit jó is volt sétálni. Igaz, kb. Majdnem az egész falut bejártam, de ez van. Már otthon vagyok, de úgy plusz. Ez olyan nagy epic faj volt tényleg, hogy nem tudok, hogy mit csináljak. Igazából nem volt otthon sem, majdnem összes barátom. A Dani se ért rá. Amikor már odaértem a Kristóf házához, értem be a házba, akkor már hívott apukám, mentem haza. Őszintén szerintem mai videóban nem sikerült annyira jó ez a vlog. Majd megpróbálom máskor, de nem ezt akartam csinálni, nem ezt akartam, az a fő lényeg. Amúgy ennyit akartam mondani, hogy nem nagyon sikerült, amit akartam. Tudom, ez a videó most rossz lett, de lesznek ilyen vlogok, esküszöm, jobbak, mint ez.
Köszönöm, ha megnézted és iratkozz fel, lájkolj.